Egy Makó ikonikus épületeinek képeiből összeállított videóval konferálták fel a kongresszus színpadára Farkas Éva Erzsébetet. A polgármester 2019 után másodjára kapott felkérést felszólalásra. Beszédében kiemelte, Magyarország és Makó is nagy utat tett meg azóta, hogy megkapták a bizalmat a választóktól. Ahogy a Magyarország kormánya az elmúlt 13 évben visszaadta hazánk büszkeségét, úgy tettük meg mi is a makóiakért ugyanezt az elmúlt több mint 9 évben. Magyarország most egy erős, szabad és biztonságos ország. Makó most egy erős, szabad és biztonságos város. A mellettünk álló magyar családok milliói várják azt, hogy minden nap, minden erőfeszítésünkkel azon dolgozzunk, hogy ezt a büszkeséget, ezt a biztonságot soha többé senki ne vehesse el tőlünk. Farkas Éva Erzsébet beszélt arról is, hogy bár a hazai önkormányzatok a település fejlesztéshez az Európai Uniótól ma nem várhatnak segítséget, Makó a kormánnyal és térségünk országgyűlési képviselőjével, Lázár János miniszterrel összefogva továbbra is fejlődést tud felmutatni. Munkahelyeket teremtünk, gazdaságot, közösséget fejlesztünk Makón. Mintegy 30 milliárd forintból építünk új üzemet egy kínai befektetővel, és a makoveci hagyatékot a hagymatikum gyógyfürdőnkre vonatkozóan több mint 10 milliárd forint értékű állami bővítéssel új alapokra helyezzük városunk turizmusában. Ez a különbség, kedves barátaim. Igen, lehet úgy vezetni egy várost összefogva, hogy ne adósodjon el, hogy vágyakozva a válságok megszűnése mellett is a fejlődés tovább erősödhessen. A hazai települések fideszes polgármesterei közül mindössze 3 kapott felkérést arra, hogy felszólaljon a párt 30. kongresszusán. Farkas Éva Erzsébet mellett a Makónál jóval nagyobb lélekszámú, mint egy 62 000 fős Sopron, és a több mint 50 000 fős Zalaegerszeg polgármesterei beszéltek a településeik fejlődéséről és a 2024-es választások tétjéről.